Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, aki itt van ma velünk, különösen Egervári Máriát, vagy Manjit Adit, akit az együttérző feltárás kapcsán ismertem meg, dr. Gábor Máté és Szaddaram szakmai kurzusán, és Manjit Adi azért van itt ma velünk, mert ő a magyarországi együttérző feltárás kurzusának, szakmai kurzusának, rövid kurzusának a koordinátora, szervezője, és nagyon szerettem volna beszélgetni veled. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt, Anna, köszönöm szépen a meghívást. Szívesen vagyok itt. Köszönöm. És lehet, hogy azzal kezdeném a beszélgetésünket, hogy Manjit Adi a neved, amit szeretsz használni. Mit jelent ez a név? Manjit Adi, ez egy joga név, aminek a jelentése az, hogy az elme, szívet győzelmesen használva az ősi erőben él. És ebből nekem ami lényeges, és ami a szívemben van, hogy az elme-szív, vagy szív-elme, ez egy egység, ez nincs külön választva. És én elég sokáig inkább az agyamban, és főleg a bal féltekében éltem, és ez az emlékeztető, hogy ne válasszam el a szívemet az elmémtől. Úgyhogy ezért szeretem ezt a nevet. Gyönyörű, nagyon sok erő van ebben a névben nekem is, ahogy mondod. És miért olyan fontos az, hogy az agyunk és a szívünk együtt, közösen tudjon működni? Hát azért fontos, mert az elmei tudás az csak egy része, az csak egy kis része lényegében a valóságnak. És hát én is, mint nagyon sokan, ez a tapasztalatom, hogy nagyon sokan elmenekülünk lényegében a bal féltekébe, az elmei létezésbe, és nem vagyunk kapcsolatban az érzéseinkkel és a szívbeni tudással. És természetesen a zsigerekben élő tudással úgy szintén, tehát arról is lekapcsolódunk, és akkor tudunk egészek lenni, és egészségesek lenni, amikor ez a három összhangban, egy koncertben működik egymással. Yeah. Igen, ez a három összhang, vagy hármas összhang, ez nagyon fontos. Azt hiszem, amikor az egészségről beszélünk, ugye ezzel a gyönyörű magyar szóval, ami nem csak az egészséget jelenti, hanem azt is, hogy teljesek vagyunk. Hogy ott van a fizikai, a belső testi érzetek, ott van egy érzelmi tudás, ott van egy érzelmeket elfogadó hozzáállás az életünkhöz, és ugyanúgy ott van ez a kognitív részünk, aki értelmezi a világot. Valahogy az érzésem, hogy az a tapasztalatom, hogy az együttérző feltárás is ezzel a három dologgal foglalkozik egyszerre. Igen. Mi az, ami téged, amellett, hogy mind a ketten ugye Kanadában éltetek dr. Gábor Máté Gáborral, bocsánat, én is rendkívül keveset beszélek magyarul, úgyhogy néha összecserélem a neveket. Igen. Szóval, hogy ott éltetek mind a ketten Kanadában, hogyan ismerkedtetek össze Gáborral? Hát az eleje az érdekes volt, legalábbis számomra, mert az még nem az volt, hogy megismerkedtünk egymással, hanem én megismertem, illetve hallottam felőle, és az úgy történt, hogy az általam szívesen és gyakran látogatott kávézóban az egyik tulajdonossal szoktunk beszélgetni, őt is érdekelt az egészséges életmód, és egy kis papírcetlit letépett, és ráírta, hogy Jungle Prescription, ami ugye dzsungel recept, és azt mondta, hogy nézd meg ezt. És hát azokból, amit ugye az embernek ajánlanak, hogy olvasd el ezt a könyvet, nézd meg ezt, hát annak körülbelül én talán 2-3%-át szoktam megnézni, és ezt megnéztem. És ez egy dokumentumfilm volt Gáborról, amikor is lelátogatott Peruba ayahuasca ceremóniára. Az ayahuasca is érdekes volt, de ami nekem nagyon kiemelkedő volt, hogy egy orvos, és így gondolkozik, és így beszél. És ez nagyon megragadott.
mert hát ilyet régen nem, vagy nem is tudom, hogy valaha is tapasztaltam. És akkor elkezdtem követni a munkáját, ez 2011-ben volt, és 2015-ben találkoztam vele egy természetgyógyász konferencián, ahol ő volt az egyik előadó, Szadaram volt egy másik előadó, és akkor mind a kettőjükkel ugyanakkor találkoztam, és akkor beszéltem velük először, és innen kezdődött. Ez milyen kicsi a világ ebből a szempontból. Ugye mi magyarok sokat szoktuk ezt mondani, amikor külföldön élve, ugye én is Barcelonában élek, nem otthon Budapesten, vagy Magyarországon, sokszor találkozunk olyan magyar honfitársainkkal, vagy magyar gyökerű emberekkel, akikre egymásra csodálkozunk néha, hogy na hát te is. Ez izgalmasan hangzik nekem, ahogy ott kint találkoztatok. Igen. És hogy Szaddaram, ő az, aki dr. Máté Gáborral együtt kifejlesztette, megalkotta azt, amit ma együttérző, feltárásnak hívunk. Miért együttérző, és miért feltárás? Hát kezdem azzal, hogy miért feltárás. Jó. És ez nem az első neve ennek magyarul, de ezen állapodtunk meg, mert ez tényleg olyan, mint egy régészeti feltárás, amit törődéssel, óvatosan, talán óvatosan nem a legjobb kifejezés, de törődéssel kell végeznünk, és türelemmel, és kíváncsisággal. Mm. És mindezt együttérzően tenni azzal, akit kísérünk, akivel dolgozunk. Ebben a formában, amiről beszélsz, hogy finoman próbáljuk feltárni azt, amit hoz a kliens a beszélgetésre, mi az, amihez nagyon fontos az együttérzés ebben az esetben? Hogy miért nagyon fontos az együttérzés? Az együttérzés biztonságot hoz létre a kapcsolatban. Tehát amikor az ítélkezések, a javítás szándéka, tehát az, hogy valakit meg akarunk változtatni, ennek a szándéka kikerül a kapcsolatból, és az marad, hogy együttérzően teljesen elfogadjuk azt, ahol az illető van, ahol a kliens van, az összes részével, mert mindannyiunkban van sok-sok rész, akik különböző funkciókat töltenek be, és különböző segítséget nyújtottak nekünk az élet során, és hát általában egy idő után azok nem igazán segítségek, hanem inkább akadályok, és ezt látva, hogy ezeknek mind volt egy adaptációs funkciójuk, tehát hogy nem lennének itt, ha nem lett volna rájuk szükség, és mindezt elfogadjuk és együttérzünk, ez adja meg azt az alapot, ahol a kliens biztonságban érzi magát, érezheti magát, ahhoz, hogy meg tudjon nyílni a feltárásra. És mi az, amit a feltárással keresünk? Mi az, amikkel hozzánk tudnak érkezni ezek a kliensek? Ez a feltárás, ez egy gyönyörű szó. Volt előtte betekintés, vizsgálódás, tehát több módon próbáltátok lefordítani az inquiry szót, és ez a feltárás, ez bennem is ezt a nagyon finom régészeti munkát hívja elő, néha pici ecsettel, néha át kell vágni egy földréteget, de hogy megyünk lefelé és keresünk. Mit keresünk? Mit keresünk a CI-ban? Hát amit keresünk, azok a gyökerei, az okai, a viselkedési sémáinknak, azoknak a dinamikáknak, amik jelen vannak az életünkben, amik ismétlődnek, és amiről sokszor látjuk, hogy nem igazán működik, de még sincs lehetőségünk arra,
hogy változtassunk rajta, mert valami mélyről vezeti. És ezt, ami mélyen van, ami ezeket a hozzáállásokat, magatartásokat, viselkedéseket, érzelmeket vezeti, ehhez szeretnénk leásni és feltárni. Igen, az biztos. Ehhez sok biztonsági érzet szükséges, mert nagyon sokszor, amikor egyre mélyebbre érkezünk a személyiségünk rétegeibe, találkozunk olyan részeinkkel, amiket egyrészt nem is tudtunk, hogy ott van, annyira eldugtuk, vagy pedig nagyon nehéz rájuk nézni, felismerni, nagyon nehéz érzelmek tudják kísérni. Ott lett például a szégyenérzet, amiről te nagyon sokat beszélsz, vagy beszéltél, én hallottam egy előadást erről még Vancouverben tavaly novemberben, a Compassionate Inquiry első konferenciáján. Mi az, ami miatt te azt mondanád, hogy mégis érdemes szembenézni ezekkel a részeinkkel, amiért érdemes elindulni ezen az önfeltáró úton, és vezetve lenni valaki által, aki ismeri már ezt az utat? Igen. Hogy miért érdemes? Hát gyógyulás az én hitem, és elég sok másoknak is, és köztük Gábornak is, az, hogy nincs gyógyulás anélkül, hogy szembe néznénk a valósággal. És mint említettem, mindannyiukban van több rész. Vannak különböző részek, a fiatal részek, azok, akik vezetni akarnak, azok, akik tehát ítélkeznek felettünk, tehát az ítélkező részünk, amelyik azon dolgozik, hogy elfogadjanak, és ezek eléggé fragmentáltak, tehát lényegében úgy működnek, majdnem, mint hogyha külön személyek lennének. Nem azok, ezek adaptációs funkciók, legalábbis az együttérző feltárás szempontjából. Tudom, hogy van az IFS, az Internal Family Systems, ahol valóban külön személyekként tekintik, de nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy ezek jelen vannak, és nem egységesen, nincsenek integrálva, addig, amíg nem van, amiről nem is tudunk, valamit el akarunk tolni, nem elhárítani, és hogyha ezek között a részek között a kapcsolatot átalakítjuk, tehát először is meglátják egymást, tudják, hogy megtanulják, hogy megtudják, hogy ezek mind jót akartak nekünk, csak azért jöttek elő, azért születtek, hogy valamiféle funkciót betöltsenek, akkor egész másképp tudunk rájuk nézni, és elkezdenek együttműködni, és egész más eredményeket. Tehát más érzés, először belül is nincs ez a belső háború, és az érzés, tehát a fizikai érzés a testben is egy ilyen kitágult, nyugodt, integrált érzés. Integrált az nem egy érzés, tehát egy ilyen nyugodtabb, kitágult érzés, és az életben való funkciónk, tehát a kapcsolatainkban való megjelenésünk is egész mássá változik, amikor ezeket feldolgozzuk. Igen, ez nagyon fontos, amit mondasz, mert honnan tudjuk, hogy valami, amire időt és pénzt szánunk, működik az életünkbe. Én azt szoktam kérdezni a klienseimtől, hogy milyen az életed, hogy változott azóta, hogy együtt dolgozunk. Ugye, mert hogyha tényleg létrejön egy változás, akkor azt érzékeljük a kapcsolatainkba, a döntéseinkbe, az életvezetésünkbe. Tehát nagyon sok helyen, mint hogy a jóga sok-sok áldása sem a jóga matracon jelenik meg, pedig nagyon jó, amikor már jobban tudok mozogni, de hogy alapvetően az életembe átcsorog az a tartás, az a légzés, azok a megtartó erők, amiket fokozatosan ott például kifejlesztünk. Úgyhogy pontosan amikor megvannak ezek a finom rétegek, és tudjuk integrálni,
ez egy nagyon szép szó, beolvasztani az egészbe. Ugye a Normális vagy című könyvébe Gábor azt írja, hogy a betegségek nagy része is egy folyamat, és hogy maga a gyógyulás, vagyis a teljessé válás, ezeknek a visszaintegrálása, amit elidegenítek magamtól, az is egy folyamat. Nekem ez az, ami hihetetlenül tetszik, hogy egy orvosi tapasztalatokkal azt tudja mondani egy betegségre, hogy ez egy folyamat. Ugye, mert a traumakutatásokból az már világos, hogy akár 20-30 évvel később jelenhet meg egy testi tünet, bizonyos pszichológiai traumák vagy fizikai traumák szomatizálásaként. És azt hiszem, hogy az egyik legfontosabb missziója Gábornak, azt hiszem, hogy neked is, és mindenkinek, aki a Compassionate Inquiry-ben, az együttérző feltárásban dolgozik, vagy azt meg szeretné tanulni, az ez, hogy beszéljünk arról, hogy vannak ilyen részeink, és hogy tudunk teljes életet élni velük együtt. Mert hogy ezek a döntések, ezek a folyamatok, amik megjelentek korábban az életünkben, lehet, hogy intelligens válaszok voltak, hogy megmentsék az életünket, de már nem működnek. Mit javasolnál azoknak, akik, tudom, hogy nagyon sokan vannak Magyarországon, akik várva várják, hogy lehessen hozzáférni Gábor és Szaddaram kurzusához magyarul. Jól tudom, hogy ezen munkálkodtok egy ideje most már? Igen, fordítjuk a kurzust. A magyar weboldal jövő héten fent lesz, meg csak egy ilyen kezdetleges megérkezési oldal, ahol meg lehet tudni, hogy miről szól az együttérző feltárás, és még az is fent lesz, hogy Gábor jön októberben, október 21-22-e hétvégén egy 2 napos workshopot tartani, ezt tudom, hogy nem magyar szó, ha tudsz rá jó magyar szót, akkor mondjad. Műhelyt, vagy tanfolyamot. Igen. Tehát, tehát itt lesz október végén, egy 2 napos tanfolyamra, és most úgy néz ki, hogy a körökkel fogjuk kezdeni, az együttérző feltárás körökkel, majd valószínűleg a következő a rövid, önirányított kurzus, és majd a professzionális vagy szakmai kurzus, ami 1 év, az lesz a következő, és szeretnénk jövő tavaszig ezt mindet elindítani. Wow, ez óriási munka, nagyon sok fordítás. Mik ezek a CI körök? Mert azt hiszem, hogy erről keveset tudnak a Magyarországon. Igen. Tehát ezek a körök egy vezetővel, aki elvégezte a szakmai kurzust, és már internshipet is végzett, olyanok vezetnek egy kört, ami lényegében csoportterápia, a Gábor terápiás megközelítésének használatával. Tehát együttérző feltárást használunk csoportterápiában, ilyen 14-18 ember egy csoportban, és ezek egyelőre interneten keresztül, tehát virtuálisak, de dolgozunk azon is, hogy legyen személyesen, és legyenek körök, csoportterápia. Igen. Fantasztikus lesz. Még talán lesz elvonulás keretében belül. Ez csodálatos lenne. Ez még nagyon a kezdeti stádiumban van, de nagyokat álmodunk. Igen, nagyokat kell álmodni. Az, ami előre visz minket, és azt hiszem, hogy mindannyian, akik legalábbis a magam nevében beszélve, aki elvégeztem már ugye ezt a
egy éves kurzust, én is túl vagyok a mentorshipen, ami internshipen, ezek a különböző lépések, ami ahhoz kell, hogy valaki egy minősített konzulensé váljon ebben a pszichoszomatikus megközelítésben. Úgy végtelen nagy szenvedély ébred bennünk abba, hogy ezt mindenki mással megismertessük ezt a folyamatot. Miközben a szakmai képzés első 4 hónapjában más se csinálunk, csak saját magunkkal foglalkozunk. Miért olyan fontos, hogy saját magunkon próbáljuk ki először ezt a módszert? Mibe segít? Hát több dologban is. Az egyik az, hogy dolgozunk magunkon, tehát jobban be tudjuk olvasztani ezeket a részeket, ahogy te olyan szépen mondtad, és már egészebb állapotban vagyunk, tehát teljességben, amikor elkezdjük a munkát végezni másokkal. És abban is segít, hogy tudjuk pontosan, hogy mi történik. Hát nem pontosan, mert mindenki azért valamennyire más, de tudjuk, hogy mi történik, amikor elkezdünk leásni, és nagy fájdalmakkal találkozunk, és olyan dolgokkal, amiket évekig, évtizedekig eltoltunk magunktól, mert nem volt rá kapacitásunk, hogy érdemében foglalkozzunk vele, mert túl fájdalmas volt, egyedül nem tudtuk tartani a teret az érzelmeinknek, és túl félelmetes volt. Tehát, hogy nekünk van ebben tapasztalatunk, hogy tudjuk, hogy milyen az, tehát tudjuk, hogy ez nagyon fájdalmas, nagyon félelmetes lehet időnként. Sokszor nagy mennyiségű dühel találkozunk, amit nagyon sokan lenyomtunk. És erre jó úgy felkészülni, hogy saját tapasztalatból ismerjük, hogy ez milyen érzés. Igen. Az egyik legnagyobb segítség, hogyha másoknak szeretnénk segíteni, hogy ismerjük saját magunkat, azt hiszem. És többek között ezért is fontos része ennek a szakmai képzésnek az, hogy legyen egy saját terapeutája, egy saját. Lehet az egy coach, egy pszichológus, egy már végzett, minősített compassionate inquiry konzulens, de hogy legyen valaki, aki még segít, amikor részt veszünk benne. Igen. Igen. És azt hiszem, hogy nagyon sokat ad ez az együttlét, amikor megjelenhetnek ezek a nagyon mély és nehéz érzelmek, amikkel esetleg soha nem akartunk foglalkozni. A jelenléte, bocsánat, egy másik nem ítélkező barátnak, ismerősnek, embernek, aki ránk tud nézni, és azt tudja mondani, hogy itt vagyok veled ebbe. Igen. Ennek hatalmas ereje van. Ennek a nem ítélkező, nem stresszelt, elvárásoktól mentes, együttérző jelenlétnek. Ez lényegében az alapja. Ez, amiről beszéltem, hogy ez a biztonságot, a biztonság érzését hozzá el annak, akivel dolgozunk. És a biztonság érzet nélkül nem igazán tudunk jutni sehova. Így van, mert bezárunk, mint egy pici kagyló, és nem akarunk sehova sem menni, és senkit beengedni. Mondom. Ez az egyszerű aktus, hogy ott vagyunk, hogy jelen vagyunk, és mindent elfogadunk, és minden érzelem jelen lehet, feltörhet, mindennek teret adunk. Ez önmagában egy hatalmas dolog, mert annyira gyakori, mint egy ilyen epidémia, hogy az emberek nem tudnak az érzelmekkel lenni, és ezért nem igazán fogadják el, és nem engedik a gyermekeiknek sem, mert nem tudnak vele mit csinálni. Úgyhogy nem szabad dühösnek lenni, nem szabad sírni, nem szabad szomorúnak lenni.
és ezt megtanuljuk korán, és amikor egyszer végre ennek tér adódik, tehát valaki megadja rá a teret, és mindezt együttérzéssel és biztonságban, ez önmagában egy hatalmas lépés a gyógyulás felé. Igen, ezzel nagyon egyet tudok érteni. Ez olyan, mint amikor a kuktába fő a valami, és aztán végre elkezd sípolni, mert kijöhet a levegő. Nem? Vagy kijöhet az a dugó, ami ott leszorított mindent. És hogyha a saját magunkkal való együttérzésre szeretnénk ráérezni, vagy afelé szeretnénk lépéseket tenni, akkor ugyanezt kell alkalmazzuk saját magunknak, ezt az együttérző, szeretetteli elfogadást? Igen, ez így nagyon jól hangzik elméletben, hogy ezt kell tennünk. Én azt találom, így, hogy 2016 óta dolgozom az együttérző feltárással. Az első 2 évben tanultam sokszor el, tehát lényegében majdnem minden 2 napos kurzusán ott voltam a Gábornak, vagy megnéztem közvetítésen keresztül például a Viktóriában lévőt, és aztán 2018-tól a vezetésre készültem, tehát az online kurzus facilitátorának készültem. Tehát azt látom, az a meggyőződésem, hogy anélkül, hogy valaki ezt meg ne tenné nekünk először, hogy együttérzően tartja a teret bármiféle érzésnek, az önmagunktól nem igen megy. Köszönöm, hogy ezt kimondod, ez nagyon fontos. És azt is az a tapasztalatom, hogy annak ellenére, hogy ahogy én szoktam ezt mondani, hogy az együttérző feltárás szép lassan, vagy nem annyira lassan átvette az életemet, még így is nagyon sok mindennek, tehát például az alaphiedelmemnek ismeretében vagyok évek óta, és mégsem sikerül mindig az önmagammal szembeni együttérzés, hanem a régen felmerült és begyökeresedett ítélő részek, a menekülő részek, azok, akik próbálnak menedzselni, azok a részek átveszik a vezetést. És ilyenkor ezt az én személyes terápiámban tudom feltárni, ez nem megy egyedül. Igen, nem megy egyedül. Ezzel én is így vagyok, és ahogy hallom, Gábor is így van, és mindenki, akit megismertem ebben a szakmai közösségben, nagyon fontos az, hogy mi is megyünk terápiára. Mert nem vagyunk tökéletesek, és bár tudjuk a saját nehézségeinket, egyedül nem tudunk kilábalni belőle. Nem, és főleg azért nem, tehát elég egyszerű magyarázata van, mert nagyon sok minden van a tudattalamban, amivel dolgozunk. Tehát a testben, a tudattalanban, és hát benne van a szóban, hogy az tudattalan. Tehát nem lehetünk tudatosak a tudattalan dolgokról. És ebben segít az, amikor valakivel együtt dolgozunk, ahol biztonságban érezzük magunkat, és ahol tere van az érzéseknek, ahol meg tudjuk engedni, hogy a testünk érzései és az érzelmei rámutassanak arra, elvezessenek oda, hogy mi van alatta, mik az alap hiedelmek, amit már említettem, ami az egyik legfontosabb dolog az együttérző feltárásban. Tehát, hogy a testben tudattalanul megőrzött emlékekkel összekapcsolódunk, és megértjük, hogy végül is mi történt. És nem mindig értjük meg, hogy mi történt, és ez nem annyira fontos, csak be tudjuk illeszteni, be tudjuk integrálni, olvasztani. Igen. Azt hiszem, hogy ez a
ez az egyik, a sok fontos közül az egyik legfontosabb, ez a ránézni, nem is megérteni, de elismerni, felismerni, és hogyha azt elismerni, hogy igen, van egy ilyen részem, igen, lehetséges, hogy van egy ilyen történet, mert itt van valami. És ez eszembe jutott József Attilának a Nem én kiáltok című verse, amiben van egy gyönyörű részlet, ami azt mondja, hogy nem idézem szó szerint, de hogy akár mennyire is szeretnénk egyedül tisztálkodni, vagy önmagunká válni, csak másba moshatjuk meg az arcunkat, aminek nekem az az értelme, amit nagyon sokszor történik az együttérző feltárásban, hogy ott van valaki, aki megmutatja, reflektálja, hogy mi van bennem, hogy mi történik. Igen, igen. És ezzel egy másik nagyon fontos részére világítasz rá, vagy említesz, ez, hogy reflektáljam, és ezt tisztán kell reflektálni, tehát az egyik funkciója a terápiának, az együttérző feltárás módjával, megközelítési módjával, az, hogy mi tiszta tükrökké válunk klienseink számára. És hát például ez még egy funkciója annak, hogy miért dolgozunk magunkon. Mert a rengeteg feldolgozatlan traumánk van. Hát nem rengeteg, mert ugye tudjuk, hogy a trauma az egy, amikor az autentikus énünkről leválunk azért, hogy elfogadhatóak legyünk, hogy meg tudjuk tartani a kapcsolatot. Tehát akkor azt mondom, hogyha a traumánk által okozott sémákat nem tisztogatjuk, akkor nem leszünk tiszta tükrök. Ez egy csodálatos lekerekítése a beszélgetésünknek, azt hiszem, Manjit Adi, hogy saját magunkkal együtt érezni, ez az első lépés, de már ehhez is szükségünk van valakire, aki segít nekünk ezzel a tiszta tükörrel, hogy látni tudjuk, hogy érdemesek vagyunk mi is arra az együttérzésre, amit olyan bőkezően, bőkebellel tudunk adni másoknak, de néha nem jutunk el magunkhoz. Igen. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál ma velünk, és erre a beszélgetésre május közepén került sor. Május 28-án lesz az Open Books rendezésében egy egynapos konferencia Gábor Mátéval. Ott Máté Gáborral, ugye, bocsánat, megint nem élek otthon, bekevert. Ott tudtok találkozni Gáborral is, Manjit Adival is, én is ott leszek, többen ott leszünk az együttérző feltárás köréből, és várunk mindenkit szeretettel a magyarországi kurzusokra, nagyon várjuk, hogy induljanak. És ha még hozzátehetem, hogy a Magyarországon induló kurzusokról lesz egy tájékoztató május 28-án a konferencián belül. Hát szeretettel várunk mindenkit, akit jobban érdekel, aki szeretne a kurzusokban részt venni, vagy a körökben. Köszönjük szépen, fantasztikus. Köszönöm. Szépen.